A bal láb külső talpélén látunk most néhány gyönyörű kis tyúkszemet. Ezeket fogjuk az akkuráta gömbfejű frézereinek segítségével eltávolítani. Mielőtt bármihez is hozzákezdenék, a szarutöbbletet egy könnyed csiszolással mindenképpen eltávolítom, illetve csökkentem. Ennek azért lesz majd nagyobb jelentősége, mert könnyebben hozzáférhetőek lesznek azok a kis magocskák, azok a kis szarú göböcskék, amik gyakorlatilag a tyúkszem zavaró képletei. A választásom lila lukasz sapkára esett, közepes szemcsézetűre, a bőr szárazsága miatt, és 10-es átmérőben fogom ezt használni. Ennek a lábnak a külső talpélén több egymást követő apró kis tyúkszem látható, ezeket fogjuk most felszámolni. Az első csiszoláshoz, amivel kicsit elvékonyítom a lap szerinti részeket, a vastagabb szarurétegeket, a lukasz csiszolósapkát választottam, ezzel egy egész finom kis csiszolást végre fogok hajtani, így csökkenteni fogom utána a frézeres munka mennyiségét. Körkörös mozdulattal, gyorsan, feszítéssel, támasztással dolgozom. És látjátok, menet közben elszíneződik a lila sapka, jelezve, hogy a forgás következtében létrejövő hő az már bizonyos mértékig mérhető. Ezzel az elszíneződéssel figyelmeztet a sapka arra, hogy rizikópácienseknél például itt lesz az ideje tovább menni, kezelési helyszínt váltani, mert a felszabaduló hő visszaégetheti a kliensem bőrét. Lecsiszoltuk a bőrt. Bőrfertőtlenítő segítségével jobban lesz majd látható, hogy hol is a feladat, látjátok? Amíg elillan az alkoholos bőrfertőtlenítő, kiválasztom a megfelelő frézert. Ez az akkuráta 1,4-es, 1,6-os átmérőjű, tehát itt milliméterekről beszélünk, 1,4, illetve 1,6 mm átmérőjű gömbfejű frézereit használom. Általában ez a két méret az, amit a lábápolás során a láb körmeihez, illetve a bőr elváltozásaihoz szívesen használok. Nézzük, mit is tehetünk. Látjátok? Itt van az első ilyen, igazából nem klasszikus tyúkszem. A modellem lábát évek óta kezelem. Az a frézer, amit most a kezemben láttok, úgynevezett egyszerű élezetű gömbfejű. Az egyszerű élezetnek pedig az a titka, hogy egy irányba haladnak a gömböcske élei. Körülbelül úgy képzeljétek el, mint a narancsot vagy a mandarint. A gömböt tekintve föntről le. A körömkezeléshez a kereszt élezetűeket használjuk majd, de ez egy másik videó témája. Ezekkel az apró mozdulatokkal szépen sorozatban felszámoljuk ezeket az apró tyúkszemeket. Érdekes módon csap szerinti része nem igazán van ezeknek a képleteknek, így ilyen kis finom, sepregető mozdulattal teljesen jól eltávolítható a zavaró szarú rész. Onnantól kezdve, hogy nincs csap szerinti része ezeknek az eltéréseknek, nem is igazi klasszikus tyúkszemről beszélünk. Nyomásra már nem érzékeny, kérdezem modellemet, hogy érzékeny? És végig nyomogatom az összeset. Nem. Ez sem. Legalsó egy picit, ott még jobban körülnézünk akkor. Így rendben vagyunk. A frézeres munkát követően újra előveszem a csiszolósapkát. 7000-es fordulaton használom. És átcsiszolom a területet. Feszítek, támasztok, lágy mozdulatokat, rá nem nyomva.
dinamikusan végig haladok ezen a vonalon. Ismét egy kis bőrfertőtlenítő a láthatóság kedvéért. A tyúkszemek helyét, nyomait jól látjuk, de diszkomfortot, fájdalmat nem okoz, és ezt az Accurata 1,4 mm-es átmérőjű, egyszerű, élezetű, gömbfejű karbit frézerével végeztem.